Az öreg hölgy és Lacibá. Hajnali 4 óra volt, amikor az autómotorját leállítottam a parkolóban. Ismét Tisza, ismét augusztus, ismét Márna kaland. Még az este bepakoltam az arzenált, és mint ilyenkor mindig erőt gyűjtögettem. Az erő a lepakoláshoz kellett, mert mivel a lábamat nem lottónyereményként szereztem, nem szerettem túlhasználni. Egy fordulóban oldottam meg a le- és a felpakolást, eddig mindig. A lepakolást többnyire egyszerűbben tudtam kivitelezni, hiszen a gravitáció segítségemre sietett, de a felpakolásnál már erősen hátráltatott, és mire felértem a gátoldalon, a parkolóig, bizony a tüdőm nem mindig tudta kielégíteni a szerveim oxigén szükségletét. Sípolva ziháltam, mint egy eltévedt maratoni futó. Felmálháztam hát, és nekivágtam a lejtőnek. A bokoros részen a bodzsákot és a szágtartó kerek hordtáskát lecsúsztattam a növények sűrű szövedékén, és ugyanezekbe a szárakba kapaszkodva az egyik kezemmel, a másikban a szerelékes ládagyanánt használt vödör az etetőanyaggal és az aprócikkel, lassan leereszkedtem a kőplacra, a megszokott helyemre. Itt kissé kiszusszantottam magam, és körbenéztem. Feltérképeztem mintegy a terepet. A Tisza itt Szolnoknál szélesre terpeszkedett, alaposan kihasználva a természet által biztosított helyet, és nagyon is jól tudta, övé ez a hely. A víz laposan, álmosan hömpölygött, mintha nyújtózott volna a kavicsos meder fölött, sem sietve, sem ráérősen, csak úgy, ahogy a folyó haladni tud. Megfontolt nyugalommal. A reggeli harmatos kavicsok alatt apró bogarak bújtak meg, de akkor éppen minden mozdulatlan maradt. Csak én figyeltem, és a víz. Nem mondott semmit, de nem is hallgatott. Csak nézett vissza rám, mozdulatlan arccal, mint aki tudja, hogy úgyis én fogok előbb megszólalni, de ez csak is kérdés lehetett az öreg hölgy felé. Madsz nekem halat? Körülöttem gyérbokrok kapaszkodtak a szikárföldbe, leveleik porosak voltak, törékenyek, mintha már maguk is belefáradtak volna a forró nyárba, árnyékot alig vetettek, csak annyit éppen, amennyit a parti élőlények igényeltek. Az ember itt is betolakodó volt, neki nem jutott árnyék. Gondoskodjon magáról, ha már ideette a fene. Széthajtottam a székem, és beleültem. Csak egy percre. No, legföljebb 2-re. Ezeken a perceken már nem múlhat semmi. Jobbra, alig 100 méterre a közúti híd feszült a folyó fölé. A híd alatti szerkezetek között galambok tanyáztak, a fémpillérek találkozásánál fészkek lapultak. Sok. Nagyon sok. Néha egy-egy csapat felröppent közülük, szárnyuk csattogása erősebb volt, mint a hídon áthaladó autók zaja. Széles ívet húztak az égen, aztán visszabuktak az árnyékban. Lehetségesnek találtam, hogy egy szemfüles macsek állandó vadászhelynek nevezte ki ezt a kis galambbirodalmat magának, és időről időre végigment a territóriumán, hát ha akad egy-két elbóbiskolt, nem figyelő szárnyas. Időnként végig dübörgött odafönn egy-egy teherautó is, a hangja röviden felmorajlott, majd elült, mint kavics a vízbe dobva, egy pillanatra fodrot vetett, aztán minden kisimult újra. Balra messzebb a gyalogos híd vékony ívben feszült át a folyó fölött, mintha csak egy fémhúr lett volna, amit a város feszített meg a túlpartig. Ott sem mozdult semmi. Talán valaki átsétált éppen, de nem néztem oda. Minek néztem volna? Úgyse láttam volna el odáig. A folyót néztem. Még csak ültem. Mint aki tudja, a Tiszához nem lehet csak úgy odalépni. Előbb meg kell várni, hogy észrevegyen, hogy elfogadjon. És talán, ha elég csendben voltam, beszélni is kezdett volna. Ezek a gondolatok csak az évek múltával jöttek a felszínre, és már értettem a régi öregek tiszteletét a természettel szemben. Ehhez a tisztelethez bizony fel kell nőni.
Ahogy ott ültem és szuszogtam, a gondolataim egy sötétebb oldala is előmerészkedett, mint mindig. Azon merengtem, mit rejthet még a víz mélye. Milyen titkokat őrizhet a kavicsos és iszapos sötét, mit rejt a folyó, ami kívülről láthatatlan, és mégis jelen van minden pillanatban. Nem csak a véletlenül vízbe hullott tárgyak pihentek a mélyben, hanem azok is, amelyeket szándékosan dobtak a folyóba. Egy-egy mocskos kés, egy régi fegyver, vagy akár egy súlyos, nehéz, rozsdás lánc, amelyet azért süllyesztettek el, hogy eltűnjön valami szennyes múltnak a nyoma. Ezek a tárgyak a Tisza alján a hallgatag bűnösök voltak, és maga a folyó is őrizte a titkaikat, soha nem kérdezve, soha nem ítélkezve, de az idő múltával tisztára mosva. A mély vízben élet zajlott. A halak voltak itt az igazi urak és úrnők. A pontyok lomha elegáns hatalommal uralták a sekélyebb öblöket, lassan szelték a vizet, mintha éreznék a parton ülők vizslató kíváncsi tekintetét, de ők mit sem törődtek vele. A küszök kisebb seregei fürödtek a fényben, ezüstös pikkelyük apró tükrökként csillogtak a víz felszínén. A harcsák viszont mélyebben, a kövek között rejtőzködtek, hosszú testükkel szinte beleolvadtak a meder sötétjébe, várva, hogy a következő áldozat elég közel ússzon. Egy-egy apró csiga lassú utazóként tapadt a kövekhez, míg a víz alatti növények zöld fészekként adtak menedéket apró halivadékoknak, akik még csak ismerkedtek az élet különös, folyékony világával. Ez a mély titkos birodalom úgy élt, ahogy az ember csak vágyhatott rá, csendben, rejtve a mohó szemek elől, a zajhatár alatt, a nyugodt és zöldes derengésben, ahol mindig béke van. Kezdj el szerelni, öcsém! Nógattam magam, miközben feltápászkodtam. Így üldögélve nem lesz vizes a szák. Neki láttam a fegyverzet élesítésének. Első, tripod felállítása. Második, vödörből kipakolás és etetőanyag száraz összekeverése. Harmadik, vizet hozni a keveréshez. Negyedik, megszárítani a gatyát a vízbecsúszás után, vagy eljátszani, hogy direkt csúsztam a vízbe. Ötödik, keverés és aroma hozzáadása. Hatodik, szentségelés a túlvizezés miatt szárazanyag pótlása. Hetedik, botok megszerelése. És a nyolcadik, etetőanyag újrakeverése. Ez nekem egy röpke órámba szokott kerülni, ha minden jól megy és klappol, elég a 40 perc is. Az etető túlvizezése és a szokásos szentségelés most is elvitt néhány értékes percet, de végre kész voltam. Fegyverzet élesítve. Időközben egy idősebb szaktárs telepedett le, nem sokkal feljebb, és üdvözlésképpen megbökte a szalmak alapját. Egy régi, elfeledett, idősebb horgászbarátomra emlékeztetett, akivel régen, de milyen régen, összefutottam a vízpartján. Ráemlékeztetett. Az öreg egy kicsivel hamarabb végzett, mint én, a szereléssel, és már bedobott. Csak az egyszerű csúszós olmos szereléket láttam repülni, és gondolatban bizony kalapot emeltem a botnak és a gazdájának. Magamban nevettem, ekkora ólommal egy évtizedig baj nélkül mászkálhatnék a csernobili reaktor belsejében. Egy biztos, ez a szerelék ott marad, ahová leér a fenéken. De az idő megtanította a nagy szabályt, ne ítélkezz. Csak figyeltem hát. Most már kétfelé. A szigorú márnázó botjaim spiccét, és kissé oldalvást az öreget. Semmiféle alapvető kényelmi felszerelést nem láttam nála. Sem széket, sem napszemüveget. Csak úgy fél oldalt a könyökére dőlve, a meredek parton figyelte az egy szál üvegszálas botja spiccét. Közben vehemens húzással megérkezett az első vendégem.
A Tisza adakozó kedvében volt. Rövid, de hathatós fárasztás után egy másfeles márna hüppögött a merítőben. A horogszabadításnál óvatosan kipillantottam az öregre, de nem láttam semmi érdeklődést felőle. Csak támaszkodott és nézte a botját. A halat visszadobtam, nálam ez olyan babona lett. Az első halat mindig visszaengedem. Tulajdonképpen a lustaságom alakította ezt így, mert sokszor jártam úgy, hogy induláskor a haltartót is betettem a vízbe az előkészületeknél, de az egész napos peca során vagy nem került bele semmi, vagy csak pár öngyilkos hajlamú kopoltyús, ellenyésző össúlyban. Bebeszéltem magamnak, másoknak is ezt publikáltam, hogy ez egyfajta babona nálam. Néha addig azért eljutottam, hogy kivegyem a hordtáskából a haltartót, ha esetleg jó hal keresne fel, és még megrendelés is van rá. Ilyenkor a horogszabadítás után a száraz szágba tettem a halat, és vele együtt a haltartót is a vízbe. Tudtam, hogy ha kezdésnél ilyen hamar jelentkezik a kapás, és ilyen testes egyensúllyal jön a hal, tartalmas horgászatnak nézek elébe, így nem esett nehezemre visszaengedni ezt a gyönyörű halat. Erről viszont eszembe jutott egy jelenet gyerekkoromból, amikor megismertem idős barátomat. 50 lehetett. Én 11. A nap még csak pislogott a folyó fölött, amikor a botom spicce megremegett. Aztán egy gyors, határozott ütés, nem a szél, nem a sodrás volt. Ez hal volt, és nem is kicsi. A fárasztás rövid volt, de izgalmas. A merítőbe végül is egy testes paduc csusszant bele, úgy 1,5 kiló körül lehetett. Mögöttem megroppant a sóder. Hátra néztem. Egy öreg állt ott szalmakalapban, a partnak háttal, a botja a vállán. Nem hallottam, mikor jött. Úgy állt ott, mintha mindig is ott lett volna. Szép jószág, bólintott. Megtartod? Megakadtam. Csak néztem rá, ő pedig nem a halat nézte, hanem engem. Nem tudom, lehet. Vállat vontam. Szép darab. Gondolatban apám arca derengett föl, mit fog szólni ekkora halnak, de hamar elhesegettem. Az öreg lehajolt, ujjával végig simította a paduc ezüstös oldalát. Aztán felegyenesedett, és halkan csak ennyit mondott. A visszadobott hal néha többet ér, mint egy teli haltartó. Azzal megfordult, és elindult a fák felé. Mire felnéztem ismét, már csak a kalapjának a karimáját láttam eltűnni a domb mögött. Pillanatokkal később visszanéztem a halra. A víztükre halkan hívott. Végül óvatosan visszacsúsztattam a paducot a folyóba. Egyetlen farokcsapással eltűnt, mintha sose lett volna. Valami büszkeségféle töltött el, és nagyon mélyről egy hangot hallottam. Na most lettél igazi horgász. És a Tisza, mintha akkor is csak mosolygott volna. Csendben. Mint aki tud valamit, amit én akkor és ott tanultam meg. Később sokszor találkoztam még az öreggel, aki azon a hajnali Tiszaparton váratlanul megjelent. Az első találkozásunk után mindig jó volt beszélgetni vele, és még jobb volt hallgatni, ahogy a dolgokat látja. Nem volt sok beszéd benne, de amit mondott, mindig több volt egy egyszerű tanácsnál, igazi bölcsesség áradata. Bátran mondhatom, hogy a horgászatot, a technikákat, a praktikákat és a trükköket könyvekből, folyóiratokból tanultam meg. De hogy tisztességesen horgásszak, hogy hogyan kell tisztelni és csodálni a természetet, az tőle. Minden folyóparti találkozásunk után egy kicsit más emberként álltam fel a partról. Amíg újra csalisztam, és a botomat állítottam össze, Laci bácsi járt az eszemben.
Egy pillanatra visszanéztem az előző pecára, az első találkozásunkra, az öreg a szalmakalapban, a csendjével, és a szeme szürke fényével, mintha maga a folyó szelleme lett volna. Olyan volt, mintha mindig is ott volt, és csak rám várt volna. Nagyon jó volt vele pecázni, bár sokszor csak csendben ültünk egymás mellett. Nem kellett sok szó, mert a folyó mellett elég a csend is. Néha egy-egy bölcs mondatot osztott meg velem, és ezek a mondásai beleégtek az agyamban. Az első hal csak köszön. Aztán a kapás nem akkor jön, amikor figyelsz, hanem amikor nem kéne. És azt is ő tanította meg, hogy a természetre nem lehet ráerőltetni semmit, csak tisztelettel kell viszonyulni hozzá. Ültem a székemben, elmerengtem a régi dolgaimon. Hogy mennyire megváltozott minden, mióta horgászom. Hogy a gyártók milyen erőszakosan tukmálják ránk a legújabb felszereléseket, a drága botokat és a csillogó kiegészítőket, mintha ezekből állna az egész pecázás. Hogy milyen rohanó, felszínes világban élünk, ahol mindent azonnal akarunk, de keveset várunk el. És mégis, ahogy néztem a folyót, eszembe jutott. Minden változik körülöttünk, de a Tisza nem. Ő csendesen folyik tovább, változik a maga módján, de soha nem siet. Mindig ugyanaz marad, és a partján mindig ott áll az öreg. Az a Laci bácsi, aki megtanította arra, hogy a horgászat nem csak a halak fogása, hanem türelem, tisztelet és a természethez való alázat. Ribillió térített vissza ebbe a világba. Az öreg kapaszkodott a karikába hajló botjába, az orsója szépen adagolta a zsinort. Láttam, nem amatőr horgásszal van a halnak dolga. Kivettem gyorsan a 2 szerelékemet, felkaptam a merítőmet, és oda kocogtam a sportáshoz. Amikor odaértem, köszöntem. Jó napot kívánok! Meglengettem a versenymerítőm. Ha megengedi, segítenék a szákolásban. Köszönöm, válaszolt. A hal még most diktál, mi meg bólogatunk. De ha együtt nem szúrjuk el, talán partra is kerül. Elállt a szavam, és megrodjant a lábam. Laci bácsi! A hangja és a stílusa utánozhatatlan volt. Ó, sejtettem, hogy te vagy az, mondta halkan. A visszadobott halak mindig mesélnek. A botja spicce erősen bebólintott, az orsó finoman duruzsolt, de Laci bácsi keze nyugodt maradt. Én még mindig kicsit bamba arccal álltam mellette, a versenyszák a kezemben, mint egy túlméretezett pillangóhálóval felszerelt turista, mintha tudnám, mit is csinálok. Ez most valami komolyabb? Kérdeztem félhangosan a spicc felé bökve. Viccnek elég durva lenne, mondta vigyorogva. Ez most próbál meggyőzni arról, hogy ő az erősebb. Segítsek valamiben? Hát, ha tudsz latinul imádkozni, most lenne itt az ideje, válaszolta, miközben finoman pumpált a boton. Egy pillanatig úgy tűnt, fordul a küzdelem. A zsinór kicsit meglazult, Laci bá kicsit meghajolt, előrelépett, aztán a botspicce nagyot sóhajtva visszaegyenesedett, a zsinór már nem feszült, csak ernyetten lógott bele a vízbe. A bot kiegyenesedett, a zsinór visszahullott. Hát, ez elment, mondta egyszerűen, mint aki bejelenti az ebéd végét. Rosszul akadt. Szerencsére, mert nem üdvözítő a hal szájában hagyni a horgot? Bocsánat, mondtam reflexből, mintha én rontottam volna el. Ugyan már, fiam. Ez nem hiba volt, csak tanítás. Ő tanította meg most nekünk, hogy itt egyenlőek vagyunk. Most ő nyert.
letette a botot a combjára, kifújta a levegőt. De legalább próbálkoztunk. Szép volt, ahogy fárasztottad. Mondtam, hogy oldjam kicsit a csalódottságomat. Köszönöm, bólintott. Azért a hal is ügyes volt. Egyszer majd talán még kezet fogunk egymással. Rá van írva immáron a nevem. Nevettünk. Nem hangosan, csak úgy halkan, ahogy a Tiszán illik. Közben leültem mellé a partoldalba. Nem kérdezte, hogy mit keresek ott, nem mondta, hogy maradjak, csak odébb tolta kicsit a táskáját, és megigazította a kalapját. És hogy vagy, fiam? Kérdezte, miközben megfente a zsinór végén a horgot. Jól. Most már jól, feleltem. Veled pecázni mindig más. Nem a halért jövök, hanem tudod. Persze, bólintott. A hal csak ürügy. Körmével megpiszkálta a horoghegyét. Ha tényleg halat akarnék, rég vettem volna egy fagyasztót. Nevettem. Amúgy azt tudtad, folytatta, hogy a kapás valószínűsége egyenesen arányos azzal, hogy hány dolgot fogsz éppen egyszerre. Nem értettem. Mármint? Hát, valahogy ilyen a Tisza. Ha egyszerre van a kezedben egy szendvics, egy bögre kávé, meg a telefonod, hát az tuti, hogy jön a húzás. Ez az öreg hölgy bosszúja, hogy nem ráfigyelsz. Laci bátyám, én soha nem hozok szendvicset. Ha nincs nálad se szendvics, se kávé, se mobil, ne aggódj, akkor se. A Tisza majd gondoskodik róla, hogy épp a nadrágod gombjával, vagy a cipőfűződdel killódj, amikor jön az igazi húzás. Ez törvény, Laci bácsi. Ez természet. Melyik nő szereti, ha nem figyelsz rá? Hát, erre nem válaszoltam, és bár házas voltam immáron egy évtizede, ennek a kijelentésnek igazat kellett adnom. Hű, de sokszor kaptam ki, és de sokszor voltam testi fogyókúrán a figyelmetlenségem miatt. Aztán mivel csolizó, kisfiam? Kérdezte hirtelen, és bár 42 voltam, az ő gyors fejszámolás, az ő 81 évével simán lehetett volna az apám. Bárcsak lett volna. Csontival próbálkozom. Feleltem, miközben összetoltam a 3 méteres szárnyelet méteresre. Vagy úgy, sandított rám oldalról. Apró halazol. Az se rossz. Sűrű kapás, nem unatkozol. Kissé megbántva éreztem magam. A másfeles Márna nem apró hal, Laci bátyám. Vágtam vissza sértett önérzettel. Neked nem az? Nézett rám, tettetett csodálkozással. Nálam most épp egy legalább 5-ös ment el. Na, az már nem apró hal. Mondjuk, az már csak legenda lesz. És te mivel csalizol, Laci bácsi? Kérdeztem, miközben ő úgy tudott figyarogni, hogy attól minden mérgem és megbántottságom elszállt. Mivel? Agybetéttel, vonta meg a vállát. Azt hittem, rosszul hallok. Hogy mivel? A régi ágyamból szedtem ki a szivacsot. Most már csak vendégágy. Felelte, mintha csak azt mondta volna, hogy itt a parton szedett pár szöcskét. Megint viccel az öreg? De a következő mozdulata választ adott. Elővett egy húzózáraz zacskót. Benne sárga, puha anyag. Bakker, tényleg szivacs. Csak ráncoltam a szemöldököm. De hogyan? Értetlenkedtem, és éreztem, most megint tanulni fogok valamit. Az előbbi elment Márna nem lehetett ám véletlen.
Na ide süss, kiskomám, mondta, és görcsös, de biztos ujjaival lecsípett egy jó darab szivacsot. Akkor lehetett, mint egy kisebb szilva. Itt a csali. Rátűzöm a kampóra, így né. Azzal a horgot 3-szor beleforgatta a szivacsba. Élénken figyeltem, ebből most mi lesz? Most jön a gusztustalan rész, mondta, és mutató meg hüvelykújja között lógatva a szivacsot, elővette egy jól záródó kis dobozt. Felpattintotta a tetejét, és rögtön megcsapott a szag. Valami penetráns sajtszag. Olyasmi, mint a parmezán, csak sokkal agresszívebb. Ha nem tudom mi az, és csak úgy megcsap valahol az utcán, bizony azt hittem volna, hogy egy hajléktalan zokniából főz valaki teát. Lacibá belejtette a szivacsot a lébe, aztán egy rövid faággal finoman megnyomkodta. A szivacs benne a horoggal engedelmesen szívta magába az aromát. Kézbe nem ajánlanám, szólalt meg újra, ahogy a szósz felett rám pillantott. Egy hétig sajtszagú leszel tőle. A feleséged vagy elköltözik, vagy receptet kér. Megnyomkodta még párszor a szivacsot a sajtszagú lében, majd kiemelte, és egy kicsit megrázta a levegőben. Na látod, kisfiam, kezdte, miközben ujjaival eligazította a csalit a horgon. Ez nem csak büdös, de okos is. Mármint a szivacs? Nem, felelte szárazon. A módszer. De azért a szivacs sem egy buta találmány. Leült a botja mögé, majd félig felén fordult. Mert ugye a halnak nincs keze. Hát, nincs. Helyeseltem, bár kíváncsian vártam, hova lyukadt ki. Nincs neki ujjacskája, se tenyere, kis mancsa, hogy fogja, megvizsgálja, megforgassa azt, amit talál. Neki csak szája van. És azt használja mindenre, feleltem, és ez nem kérdés volt, hanem felismerés. Mindenre. Bólintott. Érdekli valami? Megnézi a szájával. Mint egy csecsemő. Az is mindent a szájába vesz, mert ott érzékeli a legtöbbet. A hal is így fog. Szóval a csalid is csak egy vizsgálat része? Eleinte igen. A halak a puha dolgokat felszippantják, megkóstolják. Egyszerűen beszippantják a szájukkal, mint egy spagettit. Ha nem tetszik nekik, túl kemény, túl ízetlen, túl gyanús, akkor kiköpik. A hal nem hülye. Ha nem tetszik neki, amit felszippantott, kiköpi. És a legtöbbször ekkor akad meg. Mert amikor kilökné a szájából, a horog megszúrja, és ettől megijed, és ösztönből elugrik. Sakmat. Elmosolyodott. A szivacs ezért jó. Puha. Könnyű. Épp elég nagy, hogy feltűnő legyen, de nem nehéz. És mivel tele van ezzel a büdös aromával, ami folyamatosan, mint egy füstcsík szál terjed a fenéken, hát mit csináljon szerencsétlen márna? Felszippantja. És nem gyanús neki rögtön? Ha jól tűzött fel, és elég büdös, akkor nem. Ráadásul, mutató ujját felemelte, a szivacs nem olyan, mint a kukorica, amit le tudnak piszkálni. Ezt szaggathatja napestig, nem jön le csak úgy. Egy pecára ennyi elég is. Ismét felemelte az acsit a szivacsal. Arról már nem is beszélek, hogy ezt a nagy szivacsgarnácot a kicsik nem tudják főszippantani, csak a nagyok. A kicsik csak csipkedik. Kacsintott. Ez nagyon kifinomult, Laci bátyám. Nagyon ravasz.
Ez horgászat, vont vállat Lacibá. Az embernek van agya, a halnak meg ösztöne. Mi vagyunk a trükk, ők a reflex. Hát, kiegyenlített meccs. Szóval nem is a csalia fontos, hanem az ötlet, az újítás. Pontosan, bólintott. Egy jó horgász nem attól jó, mert drága cuccai vannak, hanem mert megérti, amit más csak néz. A hal nem érzelem, nem gondolat. A hal reakció. Te meg gondolat vagy. Ha megtanulsz úgy gondolkodni, hogy minden, amit itt csinálsz, az egyszerű logika, akkor már nyertél. Laci bácsi, mondtam, miközben feltápászkodtam. Ha nem haragszol, kipróbálnám ezt a gyakorlatban is. Nagyon logikus, amit mondtál. És most valahogy nagyon érzem. Menj csak, bólintott elnéző mosollyal. Ha kell, szivacs, vigyél csak nyugodtan. Nem kellett. Hónapokkal ezelőtt rendeltem a neten egy doboz szilikoncsalit. Meg is mutattam neki. Úgy nézett ki, mint egy hatalmas csonti, de legalább 10-szer akkora volt, és eszméletlenül puha. Olyan volt, mint egy megtermett cserebogár pajor. Ha nem most, akkor mikor? Gondoltam. Eddig mindig csak tapogattam, forgattam a dobozban, de a bevált csapaton ne változtas alapon soha nem került horogra. Most viszont nem hezitáltam tovább. Elővettem a dobozt, kivettem belőle egy szilikoncsalit, 2 ujjam közé csippentettem. Valóban puha volt, szinte életre kelt az érintésem alatt. Olyan érzés volt, mintha nem is műanyag lenne, plastik, hanem valami lusta, nyálkás élőlény. Rátűztem a horogra, óvatosan, nehogy kiukasszam rossz helyen, úgy, ahogy Laci bácsi csinálta a szivacsal. Aztán lendületet vettem, és bevetettem. A csali ívben repült, leírta a maga kis paraboláját, és tompa cuppanással elmerült a folyóban. A zsinór utána futott, majd megfeszült. Letettem a botot a tripodra, és a spiccet figyeltem. A folyó hallgatott. Elmúlt 1 perc, elmúlt 2, 5. A nap most arra feljebb kúszott, és játszani kezdett a víz tükrén. Már azon voltam, hogy elfordítom a fejem, amikor egy határozott, mély bólintás megfeszítette a bot végét. Na végre, ez működik! Szaladt ki a számon, és reflexből ráemeltem. Rögtön megéreztem az erőt. Ez bizony nem kicsi. A bot karikában állt, a zsinór feszült, az orsó sercegett. A hal mélyre tört, oldalra is húzott, aztán újra megindult. Adtam neki egy kis teret, majd próbáltam visszanyerni az irányítást. Ez volt az a pillanat, amikor már elhittem, hogy meg lesz. És akkor azt hittem, mentem fejest ugrom a vízben. A bot kiegyenesedett, a zsinór ellazult, és a horgom üresen bukkant a felszínre. Üresen. Mint az agyam, amiben csak ez az egy szó keringett. Elment. Egy pillanatig csak álltam ott. Néztem a vizet. Az arcomba tükröződött a nap, a szívemben meg mintha hűlt volna kifelé valami. Csalódottság, harag, értetlenség. Csak néztem a spiccet, ami most már nem mutatott semmit. Mögöttem megzőrent valami. Nem kért bocsánatot, igaz? Szólt Laci bácsi a maga szelíd gúnyjával. Megfordultam. Ő ott állt, karbatett kézzel, a szalmakkal a pereme alól, fél szemöldöke megemelkedett. Ez most nagyon fájt, Lacibá, mondtam.
Komolyan hittem benne, jól csináltam, mindent jól csináltam. Nem értettem, min fordult meg az egész. Épp ez a baj, bólintott. Túl komolyan hitted. Túl jól akartad csinálni. Leültem. Egy szót sem tudtam szólni. Figyelj csak, kezdte csendesen. Egy hal, ha elmegy, az nem tragédia. A tragédia az, ha nem tanulsz belőle. Ha csalódás marad. De ez itt, intett kezével a víz felé, nem az a világ, ahol az akarat győz. Itt a figyelem győz, meg a rutin. Ekkora halat sűrűbben kellene fognod, hogy tudd, hogyan fog viselkedni. Tudom, eddig nem rajtad múlott. Eddig. De most már tudod, hogy tudsz velük kapcsolatba kerülni. De Laci bácsi, hiszen minden stimmelt. Nem, fiam. Majdnem minden stimmelt. És ez az a majdnem, ami néha egy hajszál. Néha a horog pozíciója, néha egy fél másodperc. Néha meg csak annyi, ahogyan bedobod. Csend lett. A folyó ismét hallgatott, de mintha kicsit megnyugodott volna bennem valami. Laci bácsi előrehajolt, és egy kavicsot pöckölt bele a vízbe. A hal elment. Na és? Legalább tudod, hogy ott van. És ha egyszer találkoztok megint, akkor már ismerős leszel neki. Talán akkor marad. Ránéztem. Mosolygott. Nem gúnyosan, nem fölényesen, hanem úgy tisztán. Emberien. Hát, köszönöm, mondtam halkan. Ne nekem köszönd, felelte. A folyónak. Ő volt a tanító. Én csak fordítottam. No, ne hagyd magad legyőzni. Csalízz újra, és fogjál meg egy még nagyobbat. Úgy éreztem magam, mint kölyök koromban, amikor egy kudarc után felnőtt ismerőseim adtak erőt biztatásukkal. Hiába voltam már túl a 40-en, taknyos kölyöknek éreztem magam, aki a maga nagyképű, pökhendi módján azt képzeli, hogy mindent tud, és akkor egy egyszerű, de sokat látott ember helyre teszi a maga finom és elegáns módján a dolgokat. Tudod, fiam, dörmögte az öreg, miközben a következő szivasdarabot vágta le, ha így haladok, nyár végére elfogy az egész matracom. Már csak a húzat marad. Legalább könnyebb lesz feltekerni, válaszoltam nevetve. Az lehet, bólintott komolyan, de ha az asszony rájön, hogy a vendégágyból pecázok, nem a halak fognak húzni, hanem ő. Engem fülön. Nevettünk. A híd alatt galambok röppentek fel, és a spiccem épp ekkor rezdült meg. Ránéztünk egyszerre. Na mondtam én, mondta Lacibá. A Tisza hallgat, de sose felejt. Tudod, emlékeztetett, nem bevágni, csak megemelni a botot. A húzás fergeteges volt. Eddig ilyen erővel nem találkoztam soha pályafutásom során. Egyértelműen márna volt, a fenékhez tapadva ment sodrásnak felfelé. Az orsó fékje csak kerregett, de nem aggódtam, a 300 méter kínai zsinór nem volt még egy hónapos sem. És igazam lett. A hal megfordult, és én nem győztem visszaszedni a sok lazuló zsinort. A kör szűkült, a hal fáradt. Hát én is. A karom már nem éreztem, de nem érdekelt, csak húztam a halat, és már sikerült elemelnem a fenékről. Egy-két erőtlen kirohanása volt még, és akkor megláttam két dolgot. Az egyik a hal volt. Nagyon nagy márna.
Talán volt ez is 5 kiló. És Laci bácsit, aki a saját szákjával óvakodott le a vízhez a köveken. A tiéd csak hálósapka lenne a fején, mondta úgy, hogy rám se nézett. Hozd csak óvatosan, megmerem neked. És finoman megmerítette a meseszép halat. Ahogy Laci bácsi szákjába csusszant a nagy márna, egy pillanatra megszűnt körülöttünk a világ. A nap sugarai áttörtek a fák között, a folyó tükrén táncot lejtett a fény, mintha maga a Tisza is gratulálna. Ez szép volt, dörmögte Laci bácsi, miközben letette a szákot. Most már hivatalosan is felavattad azt a szilikonrémséget. Ugye, hogy működik? És ez még csak az első, vigyorogtam, de közben a karom remegett, mint a kocsonya. Hát akkor pihenj meg, fiam, mondta, és letelepedett a partoldalra. A jó horgász nem mohó. A jó horgász kivár. És aztán elront mindent egy nagy bevágással, tette hozzá mosolyogva, épp amikor lehuppantam mellé. Azért, kösz, Laci bátyám, mindenért. A tanácsokért, meg a szákért. Ugyan már, legyintett. Ez csak horgászat. De ha már hálálkodsz, legközelebb hoz nekem egy üveg sajtos aromát, mert erősen fogytán van a muníció. Ha ide, elrekkented ebbe a nagy résbe a kövek között, meg fogom találni. Sokat járok errefelé. Meg lesz, Laci bátyám, de szerintem egy matracot is hoznom kell majd neked. Hát, ha sokat márnázol. Nevettünk. Aztán csend lett. A galambok újra felröppentek a híd alól. A folyó sustorogva haladt, de közben hallgatott is. Ahogy csak a Tisza tud. Figyelve, emlékezve, elfogadva. Laci bá félrebillentette kalapját, és úgy nézett rám, ahogy egy régi tanító szokta a jó irányba induló diákját. Na látod, ezért járunk ide. Nem a hal miatt, hanem, hogy legyen, aki melléd ül, amikor épp megharap az élet. És ha nincs ott senki, hát ott lesz a folyó. Mert az mindig meghallgat. Nem válaszoltam, csak bólintottam. És a Tisza akkor is csak hömpölygött tovább. Mint mindig.